volt olyan egyszerű. A zsűri társaimat alaposan megfenyegettem, hogy nekem legyen igazam. De ez csak félig igaz, mert hárman vagyunk, és tudják, hogy ezt mondani szokták. Nem egyedül döntöttem ezért, mint Pilátus, mosom kezeimet, ha valakinek esetleg nem tetszik az eredmény. De hogy miért? Minden eredmény, mindenkinek a munkája fantasztikus, az azt is mutatja, hogy ki tudom hirdetni az első három győztest, ők zsűritársaim. Kérem tisztelettel Petróci Gergő, jövendőbeli szakács tanuló. És hát elnézést, mert ki nem ismeri természetesen, és Monspart Sarolta, tájfutó világbajnok, és a kerület lelke. Na kérem, ez alatt remélem mindenki összegyűlt, akkor elmondom a helyzet a következő. Azért vagyunk mi győztesek, mert mi mind a 15 ételből lettünk, Saci csak 14-ből, és itt látszik rajta, hogy milyen kemény meló. Bizony. Maraton könnyebb. Én ezért néhány hetente hetente akkor ezek szerint lefutok egy maraton, hogy azt lehet helyettesíteni néhány csülökkel. De megint, ugye gyönyörű helyen vagyunk, és az idő nekünk kedvezett, és remélem, hogy mindenki jól érezte magát, mert ezek alatt a fantasztikus fák alatt még a napsütés ellenére sem volt olyan nagyon meleg, és sőt, mondhatni, ideális idő volt, úgyhogy... És azt is el kell mondanom, hogy sokkal finomabb ételek születtek, mint tavaly, pedig azt hittem, hogy nem lehet íberelni, és azt is el kell mondanom, hogy többen is vannak, és tök jó ránézni, és ezért miután többen vannak, ezért idén újra itt lehettem, úgyhogy személyesen köszönöm szépen önöknek. Taps! Na kérem, tisztelettel! Még néhány szót! Sokat ele. Mindegyik étel a maga nevében finom volt. Fantasztikus ötlet volt, hogy tésztaétel legyen, de azt már észrevettem, hogy a pörkölt az mindent visz. Tehát tészta, nem tészta, a pörkölt lesz, dobunk bele csipetkét, az is tészta, úgyhogy rendben van. Egyszer. Nagyon innovatív dolgokat is láttam. Ezért van az, hogy én mindig szeretek ilyen főzőversenyen részt venni, mert nagyon klassz dolgokat tanulok. Például, hogyan lesz egy marha pörköltből mediterrán csicseri borsó. Teljesen jó, és egyébként meg is lett ideologizálva, a napszemüvegem ott kocsiban hagytam, de nagyon... Szóval ez egy igazi, nem csak ételverseny volt, hanem én nekem egy fantasztikus szellemi táplálkozás is volt ezt itt végig beszélgetni mindenkivel, hogy ki hogyan készítette az ételt. Na, és ezért szeretem, és most szólok, hogy remélem jövőre is itt lehetek. Hol van? Igen, remélem jövőre is. Jó, rendben van. Ugyanígy. Na, drágáim, akkor kezdjük. Ez egy olyan verseny, erről minden évben az önkormányzat gondoskodik, hogy itt mindenki szép emlékkel távozzon, ezért mindenki nyert. Ha nem fődíjat, hanem harmadik helyezettet, egy kategória díjat. És akkor kezdjük el, hogy ki milyen kategóriában, miben volt a legjobb. De még egyszer, és ezt mindig elmondom, nem az számít, hogy ki hányadik lett, hanem az számít, hogy itt voltak. És nézzék meg, hogy itt voltak, ennek köszönhetően mennyi ember jött és jelent meg, és kíváncsi önökre, és kíváncsi arra, hogy mit főznek. Egyszer. Másodszor a főzéssel mindig örömet szereznek maguknak, barátaiknak, társaságoknak, családjuknak. Ezzel el is árultam, hogy az is nagyon tetszik, hogy voltak családi csapatok, voltak munkahelyi kollektívák, és voltak baráti társaságok. Úgyhogy ez azt mutatja, hogy itt milyen színes népek laknak, hogy milyen klassz itt lenni. Úgyhogy azért mondom, látják, mindjárt olyan lelkesek, még ugrálni is fog, csak épp mondtam srácok, hogy nem tudok mozogni, mert nincs térdem. Na, szóval, a lényeg az, hogy a csapatnevek is igazán találóak voltak, úgyhogy kezdjük is. Rendben van?
Csúsztatott csibe, lecsós csipetkés, el kell mondanom, fiúk csipkedték, fantasztikus technikával, és dokumentálták. Aztán kiderült, hogy nem csak fiúk csipkedték, hanem gyerekek is. Egy kicsit szégyenkeztem, mert azt nem láttam, én meg a fiúknak nagyképűen mutattam, hogy nem csak így lehet csipetkét csipni, hanem így is. Úgyhogy dokumentálva van, hogy három darab csipetkét én is csináltam. Tehát azt kell mondanom, hogy a leglelkesebb csapat, a Hegyvidéki Mackók csapat, a leglelkesebb csapat, a fantasztikus csipetkéjükkel és a hozzátartozó lecsős csirkével. Tessenek parancsolni! Gratulálok! Azt elfelejtettem elmondani, hogy azért a leglelkesebb, mert ha nem tudná valaki, a Mackók, az a Mackós óvoda, ők a Mackós óvoda gyerekeinek az apukái. Úgyhogy én elmondtam, egyszer voltam a fiaimnak az óvodájában, az is anyák napja volt, és egy ekkora székecskén kellett ülnöm, úgyhogy nem vállaltam több. Tehát ennek tükrében a Mackós apukák igen. Na, következő csapat. Azt kell mondanom, hogy teljesen meghatódtam, de nagyon tudományos csapat volt. Elnézést, egyik kicsit hosszú vagyok, de szeretném úgy mindenkiről elmondani, amit tapasztaltam. Tehát volt egy csapat, egy ének együttes, és azzal kezdték, hogy mikor kitállaltak, hogy énekeltek nekünk egy asztali áldást. És akkor megtudtam azt is, hogy a Zsoszka módra készült zöldborsó pörkölt, a szörkez egy reneszánsz pörkölt. Én meg belenéztem, tele volt piros paprikával, na mondom, ez nem lehet, Gizdán visszaszóltam, én is tanár vagyok, majd ezt megvitatjuk, és akkor kiderült, hogy a Zsoszka az franciául az együttes vezető neve. És akkor visszavonulót fújtam, mondtam, akkor, hogy is készült? Zöldborsó pörkölt, tudják, az a típusú főzelék, ami hagyma, zöldborsó, piros paprika és egy kis alaplé, és úgy van megfőzve, de ebbe volt rengeteg csirke, meg mindenféle finomság, úgyhogy a legszebb hangon előadott asztali áldás külön kategóriájában a Nagykonyha együttese nyert. Gratulálok! Volt egy csapat, egy nagyon finom pásztortarhonyát készítettek, és azt kell mondanom, hogy kedves aranyos hölgyek voltak, az ő külön díjuknak a neve az a kategória, hogy azért, mert megolvadt az én szívem, mert olyanokat mondtak nekem. Képzelj el, olyanokat mondtak, hogy aki látom magát a tévében, akkor puszikat dobok. Hó, mondom, biztos, hogy nyertek külön díjat. Egyébként nagyon-nagyon aranyos hölgyek voltak, és a csapat neve az egyikőjük unokájának a neve. Úgyhogy a személyes szimpátiámat, és ezért kivételezek velük kategóriában, a Bendebusz csapat nyert. Gratulálok! Volt egy csapat, a következő csapat, az hát az egyik legnépesebb csapat, úgyhogy az egyik külön kategória a legnépesebb csapat.
külön kategóriája. A másik, hogy csináltak egy isteni finom pásztortarhonyát, tényleg nagyon-nagyon jó volt. A harmadik pedig az, hogy nagyon jó nevet választottak. Ugye? Hasta la vista. Ezt úgy is lehet fordítani, hogy az asztalra vissza. Vagy, tehát, hogy úgy, vagy pedig úgy, hogy hasra, apukám, és itt tegyél, mert nagyon finom. Szóval, a leghívogatóbb nevű és nagyon finom pásztortarhonyát készítő, illetve a pásztortarhonyában a legjobb kolbászt megfőző csapat, a Hasta la Vista nevű csapat. Gratulálok! Csapat, ami tulajdonképpen két családból állt, ez még nem lenne elég, hogy barátok, az egyik család gyerekeinek a másik család felnőttjei, a kereszt szülei. Tök király, de mindjárt bele is zavarodok. És egy nagyon-nagyon érdekes ételt készítettek, egy sörös csirkét, kukorica gombóccal, nagyon-nagyon finom volt, igazán komolyan. Úgyhogy, és nagyon tetszett, láttam egy pici babát ott a túlsó csapatnál, és itt is láttam egy pici babát ölben, úgyhogy itt összesített kategória győzelemről van szó. A legtöbb keresztszülővel rendelkező két család, és a rendezvény legkisebb résztvevőjével rendelkező család összesített kategóriájában a Padrini csapat nyert. Ráadásul képzeljék el, a Padrini azt jelenti, hogy keresztpapák. Még egyszer mondja, Padrini. Padrini. A következő, haladunk szépen, elnézést, csak szeretnék mindenkiről egy pár szót ejteni, mert annyira klassz volt, hogy ezt muszáj mindenkinek tudnia. Tehát, egy mátrahajai, a következő győztes, a fakanalas polgárőrök. Na most kérem szépen, azt kell róluk tudni, hogy oda megyek, és ugyanúgy, mint tavaly, egy ember egy fakanállal, egy bográcsban kavargatja az ételt. Egy ilyen nagy piros zsírtócsa volt, mondom, mi ez? Azt mondja, öhöm lesz. És mondom, hű, de jó, ez a legkisebb csapat kategória lesz, mert egyedül van az ember, és azt mondja, hogy... És mondom, egyedül van? Azt mondja, nem, hanem itt a... Mi vagyunk a polgárőrök csapata, és a többiek itt mindenhol jelen vannak, és vigyáznak, és dolgoznak, és figyelő szemünket ránk vetik. Tehát, gondoltam, rendben van. Aztán visszamentem kóstolni. Hát olyan sokan voltak, hogy hú, mondom, hol vannak akkor a szolgálatosok. Úgyhogy az egy mindenkiért, mindenki a kerületért kategóriában a polgárőrök csapata nyert. Gratulálok! Másik csapat, ami fantasztikusan talált el a slambuc csülökkel arányait. Slambuc, amiben volt krumpli is, volt tészta is, de szerencsére csak kevés, és jó sok csülök. Viszont miközben készítették az ételt,
olyan rend volt az asztalon, így állt minden, szigorúan, sorban, ahogy az kell. És azon gondolkoztam már, hogy láttam a polgárőröket, de nem láttam tűzoltókat, rendőröket. Még nem megkérdeztem, hogy a csapat, baráti csapat, mondták, baráti, és természetesen rendőrök is vannak. Ezt nem mondom, megtaláltam őket. Tehát a legrendesebb családi barátok kategóriájában a Köménymag csapata nyert. Egy fantasztikus langocca, gratulálok! Csapat kakas pörköltet készített. Három baráti társaságból álltak össze. Azt kell mondanom, hogy házilag készült galuskát szakadtak bele kanállal. Viszont olyan jó csípős volt az étel, és ahogy írva van a papírjukon, köményes, csípős kakas pörkölt. Hát ez az volt, nagyon finom volt. Viszont legalább jó lassan készült el. Na de hát mit is vár az ember egy kakasnál? De soha rosszabbat. És itt azért meg kell jegyeznem, hogy én azért nem értem, hogy itt most körülállok, körülnézek az itt állókon, eszméletlen jó finom ételek vannak. Tehát a 12. kerületben ez a mondjuk kivonata, mindenki jól főz. Azt nem értem, hogy hogy tud mindenki ez szép sovány lenni. Az én feleségem is jól főznek, legalább kövér vagyok, erre maguk jól főznek és szép soványok. De hát talán az is lehet, hogy két fitness csapat is részt vett a dolog. Na jó, ma bocsánat, ez egy személyes megjegyzés volt. Úgyhogy gratulálok a leglassabban, de a legigazabbul főző csapat a Spice Guys. És a nevük is azt mutatja, hogy fűszeres. Csapat, egész egyszerűen azt kell mondanom, babujás csipetkével, hagyományosan, ahogy az kell, nagyon finom, mom sport, és a legszebb kiállású asztal volt, ha megnézik, gratulálok! Ja, köszi, köszi. Köszi aranyosnak, köszi szépen. Állj be, állj be, állj be, állj be. Kezeket magasba. Péterrel együtt, kapd el. Nem előnyös, mert úgyis széles, mert kintet kifetült a négy szélesen. Hallunk, köszönjük szépen! A PR fontos. Igen, ez a legfontosabb. És akkor elérkeztünk ahhoz, hogy a rendezvényt szponzorálták különböző cégek. Tehát azért azt tegyük hozzá, hogy az önkormányzat tette lehetővé, a művelődési ház megszervezte, de hogy itt ajándékok is legyenek, igazándiból közreműködött benne a CBA, a Hegyvidéki Bevásárlóközpont és a Balogi Hentes Áruház. Na most, elnézést, ez ilyen felsorolásokban, nem vagyok büpé, de azt kell mondanom, hogy a CBA
külön díját nyerte. Hát képzeljék el, egy olyan csapat, én nem hittem a szememnek. Egy lazacos, rákoskapros tésztát, farfalle, nyakendő tésztát készítettek Bográcsban. Tök király. Na mondom, megkóstoltam, nagyon finom. Úgyhogy azt kell mondanom, ezt azért most nem kérdezem meg Sacitől még egyszer, hogy nem mondtam, nem szépen meg, hogy mit kérdezett tőlem. De ez volt az, amit ő nem kóstolt meg, mert nem szereti a halat. Mi élő halat eszik? Na, tehát a legváratlanabb, legmeghökkentőbb bográcsos tésztaétel kategóriáján a külön díját a gasztrosport csapata nyerte. Gratulálok! Középre! Most széles mosoly! Széles mosoly! Papírt le! Köszönjük! Gratulálok! Drágáim!